transzparensüket lejjebb tartani. Tehát szeretném megkérni Kiskun és a képviselőit, hogy legyenek szívesek a transzparensüket egy picit lejjebb tartani. Köszönöm. Isten hozott mindenkit itt a budapesti Kossuth téren az 1848-49-es forradalom és szabadságharc 178. évfordulóján. Szeretettel köszöntöm a békemenet résztvevőit. Isten hozott benneteket. Ők azok, akik időről időre felkerekednek, amikor úgy érzik, a hazának szüksége van rájuk. 2012-ben indult ez a szép és igen nemes civil kezdeményezés. A mai napig ez a 12. alkalom, hogy együtt emlékezhetünk történelmünk legnagyobbjaira, és válnak vetve állhatunk ki közös szenvedélyünk a legszentebb, a hazánk mellett. Köszönet érte, köszönjük szépen, hogy mindenfelől, az ország minden részéből eljöttetek. Isten hozta a felvidéki, a kárpátaljai, az erdélyi és a vajdasági testvéreinket is. Isten hozott minden magyart, aki a Kárpát-medence bármely szegletéből, vagy akár a nagyvilág legtávolabbi pontjáról eljött azért, hogy itt ma együtt ünnepelhessünk. És Isten hozta a több száz főből álló lengyel csoportot is, őket, akik az élő bizonyítékai annak, hogy a bennünket örökre összefűző történelmi lengyel-magyar barátságot soha senki semmilyen érdekből nem szakíthatja szét.
Köszönjük, hogy itt vagytok. Witajcie nasi polscy przyjaciele. Isten hozott benneteket, lengyel barátaink. És szeretettel köszöntöm azokat is, akik az élő közvetítéseknek hála velünk vannak egész Kárpát-medence szerte. Kedves, tisztelt és szeretett ünneplő közösség, ahogy ezt már megszokhattátok, ilyenkor megszoktuk nézni a táblákat, a település táblákat, hogy honnan is érkeztek a mai ünneplők. Nagyút tábláját látom, Isten hozta őket, ahogy a Farádiakat, Nagymányok, Rákosmente, Felvidék, Egyházgelle, Gyula, Szeghalom, Iván, Füzérradvány, Füzér, Acsalag, hajrá Pócs János, írja valaki, Révfülöp, Nyírkáta, Komló, Szamos-Tatárfalva, Tiszafüred, Pécs, Szexárd, Buzsák, Szarvas, Beregsurány, Kisvárda, Bonyhád, Heves, Széchenyi, Nyírbátor, Bodajk, Nyírgyulaj, Monok, Babót, Heves, Harkány, Gyöngyöspata, fölsorolni is nehéz, Veszprém, Pécs, és lelki szemeim előtt hadd lássam a nagybaconiakat, a székelyszent-erzsébetieket és a sepsiszentgyörgyieket is. Tudom, hogy ők is itt vannak velünk. Még egyszer Isten hozott mindenkit. Tisztelt emlékezők, piros, fehér, zöldbe borult ma a Kárpát-medence egyik legnagyobb és legmagyarabb nemzeti ünnepünkön. Petőfi, Jókai, Vasvári, Bujovszki, Sükei, Irinyi, Irányi, Degré és minden márciusi ifjú ünnepén. A piros az erőt, az elmúlt 1000 évben a hazáért kiontott hősi vért, ahogy körülnézek, a fehér, a szabadságot, a hazaszeretet, patyolattiszta szimbólumát, a zöld pedig ma is a reményt jelképezi. És bizony nem csak a kokárda színei üzennek nekünk ide a mába 2026-ba, de üzen Petőfi Sándor is. Petőfi az elementáris tűzviharként mindent felperzselő zseni, aki 178 esztendő távolából azt üvölti, vigyázzatok a hazánkra, vigyázzatok a szuverén, magabíró Magyarországra, a hazátoknak szüksége van rátok. Szinte hallom, ahogy ezt kiáltja. Halljátok? Azt mondja Petőfi, mi magyarok nem tűrjük el, hogy kívülről mondják meg nekünk, hogyan éljünk. Nem tűrjük, hogy mások uralkodjanak mi rajtunk. És milyen igaza van. De Petőfi üzen nekünk magyar árulókról is, mégpedig a Nemzethez című vers soraival. Köztünk van a legnagyobb ellenség, a cudar, az áruló testvérek, és egy közülök 100-akat ront el, mint a pohár bort az egy cseppnyi méreg. És bizony üzen Petőfi arról is, mit gondol a szomszédunkból érkező zsarolásról, mit gondol életveszélyes fenyegetésekről, és azokról az aljas lázálmokról, amelyek szeretett hazánk lerohanásáról, elfoglalásáról szólnak. Hogy is fogalmaz Petőfi a költőzseni, némiképp általam finomított átiratban? Foglalod a K anyádat, de nem ám a mi hazánkat. Nem ám a mi hazánkat. Látom innen a színpadról, de a Holdról is látszik, minden magyar patriótában Petőfi temperamentuma izzik legbelül. Tisztelt emlékezők, az 1848-49-es forradalom és szabadságharc 178. évfordulóján fogadják szeretettel ünnepi megemlékező műsorunkat. New
Petőfi Sándor, csatadal. Trombita harsog, dobpereg, kész a csatára a sereg. Előre! Süvít a golyó, cseng a kard, ez lelkesíti a magyart. Előre! Föl az zászlóval magasra, egész világ hadd láthassa. Előre! Hadd lássák és hadd olvassák. Rajta szent szó van, szabadság. Előre! Aki magyar, aki vitéz, az ellenséggel szembenéz. Előre! Mindjárt vitéz, mihelyt magyar, ős az Isten egyet akar. Előre! Véres a föld lábam alatt. Lelőtték a pajtásomat. Előre! Én se leszek rosszabb nála. Berohanok a halálba. Előre! Ha lehull a két kezünk is, ha mindnyájan itt veszünk is, előre! Hogyha el kell veszni nosza, mi vesszünk el, ne a haza! Előre! Talpra magyar, héj a haza, itt az idő, most vagy soha. Rabok legyünk, vagy szabadok, ez a kérdés, válasszatok. Rabok voltunk mostanáig, kárhozottak és apáink, kik szabadon éltek, haltak. Szolgaföldben nem nyughattak. Hey! A magyarok Istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyarok Istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Sehonnan így hitánk ember, ki most, ha kell, halni nem mer. Kinek drágább rongy élete, mint a haza becsülete. Fényesebb a láncnál a kar, jobban égesíti a kar. És mi mégis láncot hordtunk, ide veled, régi kardunk. A magyarok Istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyarok Istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyar név megint szép lesz, méltó rég nagy híréhez, mit rákentek a századok. Lemossuk a gyalázatot.
borulnak unokáink, leborulnak, és áldó imádság mellett mondják el szent neveink. Takács Tamás, Körtis és Pápai Jaci. Köszönjük szépen, ez felemelő volt. Ők énekelték Tolcsai László csodálatosan megzenésített nemzeti dalát, de köszönjük szépen a Szabó Dénes karnagy úr által alapított Prima Primissima díjas nyíregyházi Cantemus kórusnak a gyönyörű himnuszt, nem is beszélve Varga Csanádról, aki Petőfi Sándor Csatadal című költeményét vezette elő. Köszönjük szépen minden fellépő művésznek! Tisztelt ünneplők! 1848 márciusa nem csupán a múltról szól, hanem a magyar jövendőről. A márciusi ifjak által álmodott szabadság, a független, magabíró, szuverén Magyarország létezése ugyanis nem magától értetődő dolog. Nem az előttünk itt járt nemzedékek által örök időkre kivívott és bebetonozott állapot. Azért minden egyes nap, minden áldott nap meg kell küzdenünk ma is. E küzdelem egyik kulcs szereplője következik. Hölgyeim és uraim, a színpadon Szijjártó Péter. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok mindenkinek! Jó napot kívánok mindenkinek! Nagy szeretettel köszöntöm Önöket minden idők legnagyobb békemenetén, a magyar nemzet szabadsága melletti kiálláson. Köszönöm mindenkinek, hogy soha nem látott létszámban mondunk nemet a hazánkkal szembeni zsarolásra. Külön tisztelettel és szeretettel köszöntjük a határon túlról érkezett testvéreinket. Mi így vagyunk egy nemzet, soha nem fogjuk hagyni, hogy éket verjenek közénk, és soha nem fogjuk hagyni, hogy szembefordítsanak minket egymással. Kedves barátaim, 178 esztendővel ezelőtt a magyar emberek bizonyították, hogy az egységben erő lakik. Amikor együtt mondjuk el, hogy mit kíván a magyar nemzet, akkor azt meghallják az egész világon mindenütt. Brüsszeltől Berlinen át Kijevig. A birodalmi paloták fala beleremeg, a zsarolók figyelmeztetést kapnak. A magyar nemzet kívánsága 1848-ban tisztán szólt. Legyen béke és legyen szabadság. Mi magyarok ma is pontosan ezt akarjuk. 178 esztendővel a márciusi ifjak hőstettei után Magyarország újra háborús nyomás
és külső zsarolás alatt áll. Kedves barátaim, több mint 4 esztendeje egy reménytelen és értelmetlen háború zajlik a szomszédunkban. Ez már majdnem olyan hosszú, mint az előző évszázad világháborúi. Milliók esnek áldozatul. Folyamatos a pusztítás és a rombolás. És nyílt embervadászat zajlik egy szomszédos ország utcáin. És mi több mint 4 éve, minden egyes nap bele akarnak rángatni ebbe a háborúba. Minden nap van valami zsarolás, minden nap van valami nyomásgyakorlás, minden nap van valami provokáció. És mi 4 éve, kedves barátaim, minden nap óriási erőfeszítéseket tettünk és teszünk azért, hogy Magyarország ebből a háborúból kimaradjon. Ez önök nélkületek nem ment volna. Köszönjük a támogatást! Kedves barátaim, a tapasztalatok azt mutatják, hogy a nyomás, a provokáció és a zsarolás egyre durvább lesz. A Brüsszel-Berlin-Kijev tengelyen döntés született. Európát háborúba akarják vinni. Az európaiak pénzét oda akarják adni az ukránoknak, és Ukrajnát be akarják hozni az Európai Unióba. Mi magyarok erre mind nemet mondunk. Egy hangos, egységes, Brüsszelig, Berlinig, Kijevig hangzó nemet. Nem, mert ez ellentétes lenne a magyar nemzet érdekeivel. Kedves barátaim! Kedves barátaim, nekünk Magyarország békéje és a magyar emberek biztonsága a legfontosabb. Ez, ami Ukrajnában zajlik, nem a mi háborunk. Nincs közünk hozzá. Nem a mi felelősségünk. Minket senki nem támadott meg, értünk, helyettünk senkinek sem kell harcolnia. Ezért tegyük világossá itt és most, hogy mi semmivel, de az ég egy adta világon semmivel sem tartozunk Ukrajnának. Sem katonákkal, sem pénzzel, sem uniós tagsággal. Kedves barátaim, Brüsszelben, Berlinben és Kijevben is pontosan tudják. Amíg Orbán Viktor Magyarország miniszterelnöke, addig Magyarország kimarad a háborúból. Pontosan tudják, hogy amíg Orbán Viktor a miniszterelnök, egyetlen egy katonát és egyetlen egy fiatalt sem engedünk az ukrán frontra. És amíg Orbán Viktor a miniszterelnök, a magyarok pénzét nem viszik Ukrajnába, és tanulják meg, Ukrajna soha, de soha az életben nem csatlakozik az Európai Unióhoz. És kedves barátaim, mindezt az ellenfeleink is pontosan jól tudják. Ezért kell arra számítanunk, hogy a következő 4 hétben minden eddiginél durvábbak lesznek a beavatkozások, a fenyegetések és a zsarolás. Orbán Viktor szuverén nemzeti kormányát el akarják takarítani, mert azt akarják, hogy Magyarországon is Zelenszky alakítson kormányt. Egy ukrán párti kormányt, ukrán barát miniszterelnökkel. Azzal is számolnunk kell, hogy
de semmilyen eszköz használatától sem fognak visszariadni. Münchenben eldöntötték, a Tisza párttal leegyeztették, és egy olajblokkádot hoztak létre Magyarországgal szemben. De kedves barátaim, mi sem a 6-20-assal érkeztünk. A szakmát nem ma kezdtük. Nem ma jöttünk le a falvédőről, felkészültünk a tartalékokat, feltöltöttük a tengeri szállításokat, megrendeltük, a szlovákokkal és a szerbekkel megállapodtunk, és megvédtük magunkat Zelenszky olajblokkádjától. Ám de itt a folytatás. Itt az újabb kísérlet. Ha nem ment az olajblokkád, most megpróbálják a totális energiablokkádot. Referenciájuk megvan. Az északi áramlatot egyszer már felrobbantották. Most a török áramlattal próbálkoznak. Ez sem sikerült eddig. Mi jöhet még? Jönnek a halálos fenyegetések a miniszterelnöknek, a gyermekeinek és az unokáinak. De kedves barátaim, minket, magyarokat senki nem fenyegethet. Mi nem félünk sem az ukrán maffiától, sem az ukrán verőlegényektől. Kedves barátaim, mi semmilyen fenyegetés hatására nem megyünk háborúba. Mi nem engedjük a magyar fiatalokat az ukrán frontra. Az erőszakosan besorozott magyar hadifoglyokat hazahozzuk. És Magyarországon nem alakíthat kormányt egy olyan ukrán színész, aki úgy zongorázott a tévében, hogy közben mindkét kezével integetett. Kedves barátaim, az ukránok azt akarják, hogy itt Magyarországon az ellenzék nyerje a választást. Pontosan tudják, hogy ha a Tisza párt alakít kormányt, akkor Magyarországot vihetik a háborúba. És akkor minden elveszik. Ezért a feladat, kedves barátaim, világos. Meg kell mutatni, hogy itt mi vagyunk itthon. Magyarország a magyarok országa, melynek jövőjéről csak a magyarok dönthetnek. Tisztelet a hősöknek, dicsőség Magyarországnak! Köszönjük szépen, miniszter úr! Szijjártó Pétert hallották. Tisztelt emlékezők, a legnagyobb magyar gróf Széchenyi István azt vallotta, hogy a hazaszeretet, vagy ahogy ő nevezte, a szent láng és a nemzet jövőjébe vetett hit az alapja annak a törekvésnek, amely az országépítő küldetést, a modernizációt, a magyar vállalkozást, a kultúrát és az egész magyar közösséget előbbre viszi. Ezt vallja következő felszólalónk is. Hölgyeim és uraim, Lázár János következik. Honfitársaim, magyarok! Tisztelet a hősöknek, mindenki egyért, Magyarországért! Kedves barátaim, innen erről a helyről látszik csak igazán, milyen sokan vagyunk. Tudni akarjátok, mennyien? Megmondom egészen pontosan. Többen! Mi vagyunk többen! Többen vagyunk a falvakban,
Többen vagyunk a városokban. Többen vagyunk határon innen és határon túl. Többen az országban. De barátaim, ez nem elég. Van még egy feladatunk, van még egy feladatotok. Többen kell lennünk a szavazófülkékben is. Mert minden többség annyit ér, amennyit a választáson megmutat magából. Ehhez mindenkinek hozzá kell tennie a magáét, sőt, még többet is egy kicsit. Tehát mindent bele! Én pontosan 1 éve járom az országot a Lázár Infóval. Bárhol, bárkivel és bármiről beszélek, én minden kérdésre válaszolok. Van egy kérdés, amit egyetlen helyen sem lehet megkerülni. Miért szavazzunk ismét Orbán Viktorra? Miért éri meg a magyaroknak, hogy 16 év után a változás helyett a biztonság mellett döntsenek? Az én válaszom egyszerű. Azért, barátaim, mert baj van a világban. Ez a baj pedig közelít a határainkhoz. Nagyon nem mindegy, hogy távol tartjuk magunktól, vagy beengedjük a hazánkba és a házainkba. Egy Magyar Péter most nem könnyítené a dolgunkat a világban, hanem megnehezítené. Egy Magyar Péter nem kezelné, hanem tetézné a bajokat. Egy Magyar Péter nem tudja képviselni Magyarország érdekeit, különösen most nem, amikor fekete övesek éppen újraírják a világrendjét. Barátaim, nehézsúlyú boxmeccsre nem küldhetünk pehely-súlyú versenyzőt. Nehézsúlyú boxmeccsre nem küldhetünk pehely-súlyú versenyzőt. Egy Magyar Péterre nem bízhatjuk rá a jövőnket. Nézzétek csak meg, Trumpal nem találja a hangot, Putyinnal nem keresi, csak Zelenszkijjel köti össze a barátság. Miért lenne ez jó a magyaroknak? Akár a saját híveinek is. Miért lenne jó a keményen dolgozó embereknek, hogy a benzinárakról a Shell embere döntsön? Hogy a kedvezményes hitelek kamatát egy bankár mondja meg? Miért lenne jó a magyar családoknak, hogy sorsunkról idegen bürokraták határozzanak? Barátaim, Magyar Péter nem remény, hanem kockázat mindenkinek, még a saját híveinek is. Drága tévedés lenne, aminek az árát évekig fizetnénk, pont úgy, ahogy 2002 után. Barátaim, a magyarok embere, Orbán Viktor, a biztos választás. A magyarok embere, Orbán Viktor, a biztos választás. Ő a világ egyik legjobb válságkezelője. Ezt még azok is elismerik, akik nem szeretik. Vörösiszap katasztrófa, árvizek, világjárvány, devizahitel krízis, háborús infláció, magas energiaár, migránsválság. Minden alkalommal megvédte a hazáját. Nem csak azokat, akik a Fideszre szavaztak, mindenkit. A bajban mindig minden magyar számíthat Orbán Viktorra. És barátaim, Magyar Péter épp az ellentéte. Nézzétek meg, mit csinál egy olajválság kellős közepén. Ahelyett, hogy segítene, ott árt, ahol tud, mert Magyar Péter azt hiszi, minél rosszabb Magyarországnak, annál jobb a Tisza pártnak. Nekünk fideszeseknek viszont csak az a jó, ami jó Magyarországnak és jó a magyaroknak. Nekünk az a fontos, hogy a magyaroknak a bére növekedjen, ne a rezsie, minden más csak mellébeszélés.
Kedves barátaim és bajtársaim! Végezetül kérek tőletek valamit. Amikor hazamentek, tartsatok ti is Lázár-infókat. A szomszédokkal, a barátokkal, az ismerősökkel és a rokonokkal. Ehhez nem én kellek, hanem ti kelletek. Legyen mindenkinek saját maszek Lázár-infója. Szerintem szükség van rá. Ti is tudjátok, hogy milyen sok a kérdés az emberekben, hogy mekkora a bizonytalanság. Még azokban is, akik a nagy dolgokról hasonlóan gondolkodnak, mint mi. Nem kell félni a vitától, mert minden kérdésre van válaszunk. Sőt, a valódi sorskérdésekre csak nekünk vannak válaszaink. Kedves barátaim, méltón 1848 emlékéhez következzenek a Lázár-infó válaszai 12 pontban, adjátok tovább őket. Első pont, jólét és normalitás. Az apa férfi, az anya adómentes. Az apa férfi, az anya adómentes. Második pont, otthont a hazában. 3%-os lakáshitel mindenkinek, otthonteremtés a családoknak, 1 milliós támogatás a közszolgáknak. Harmadik pont, a rezsicsökkentés marad, kevesebb költség, több munkahely. Negyedik pont, mindenki dolgozzon, aki tud. 5 millió munkahelyet, 1 millió forintos havi átlagbért és 1000 eurós minimálbért mindenkinek. Ötödik pont, tisztelet a nőknek. A feleségünkre hallgatunk, nem pedig lehallgatjuk. Megvédjük a nők 40-et! Megvédjük a nők 40-et! Hatodik pont, hála az időseknek. Megvédjük a 13. havi nyugdíjat, és megcsináljuk a 14. havit. Hetedik pont, Magyarország a magyaroké, van kerítés, nincs migráns. Nyolcadik pont, a magyarok munkájából magyarok haszna legyen. Magyar melós munkáján ne külföldi multi kaszáljon. 9. pont, most a vidék jön. Új esélyt és több pénzt minden vidéki fiatalnak. 10. pont, zéró tolerancia a droggal. Aki felszívja a csíkot, húzza el a csíkot! Tizenegyedik pont, unió Ukrajnával. Na ez biztos nem lesz. És végül a 12. pont, az elmúlt 16 évben több volt a jó, mint a rossz. Hallgass az eszedre, figyelj a zsebedre, szavazz a Fideszre! Hallgass az eszedre, figyelj a zsebedre, és szavazz a Fideszre! Ez a Lázár-infó 12 pontja, legyen biztonság a házban és a hazában. Kedves barátaim, adjátok vissza a győzelem hitét mindenkinek. Legyetek a hangja azoknak, akiket most túlkiabálnak. Ne hagyjátok, hogy a hangos kisebbség nyomja el a csöndes többséget. Ne felejtsétek, a nyugodt erőben nem csak a nyugodt, hanem az erő is fontos. Barátaim, az erő velünk van, végre mutassuk meg ezt az egész világnak! Éljen a magyar szabadság, éljen Magyarország! Hajrá Fidesz! Köszönjük szépen Lázár Jánosnak!
Tisztelt ünneplők, amíg miniszter úr beszélt, és láttam ezt a gyönyörű zászló rengeteget, eszembe jutott egy dátum, mégpedig 2002. április 13-a. Itt voltatok 2002. április 13-án? 24 évvel ezelőtt történt. Gyönyörű emlék. Köszöntjük azokat is, akik ma nem lehetnek velünk, de otthonról nézik és emlékeznek, mi történt itt ezen a színpadon 2002-ben. Tisztelt ünneplők, mi magyarok 1100 esztendeje már a szabadság nemzete vagyunk, és azok is maradunk. Számtalan lélekemelő példát sorolhatnánk, hogyan küzdöttünk sokszor a legreménytelenebb helyzetben is a függetlenségünkért, a magyar szabadságért, és hogy mi mindent tettünk más népek szabadságáért is. A következő dal 1989-ben született a rendszerváltoztatás hajnalán, amikor mi magyarok is egy szabadabb világról álmodtunk, és a páneurópai piknik határnyitásával hozzájárultunk a németek újraegyesítési álmaihoz is. A sors furcsa fintora, hogy mára egyre több német érzi úgy, Magyarország lett a béke, a szabadság szigete. Tisztelt emlékezők, a színpadon Kossuth Díjas legendánk, Magyarország hangja, aki több mint 3 millió eladott lemezzel évtizedek óta az ország egyik legnagyobb kedvence, a színpadon Demén Rózsi. Hogyha eltűnünk egy perc alatt, velünk semmi sem tűnik el. Mindig itt vagyunk egy ég alatt, lehet észre sem veszel. Lehet, hogy gyors, ahogy repülünk, szemed lassú, s nem fog fel. De a gyermeked már észrevett, bámulták szemmel ránk, mert ő nem rég, s tisztán született. Nem érti, miért nem látható, aki szabadnak érkezett. Láthatsz, hogy a tengert úszunk át, felvégül lábat lógatunk. Ezek mi vagyunk, a szabadság vándorai. Szökünk a sötétség elől, valakor átrohanunk. Ezek mi vagyunk, a szabadság vándorai. Mély a lelkeden, nyisd egy ablakot, mert csak így élhetsz utol. Arra nézz, hová vágy a tűz, mert mi ott leszünk valahol. Láthatsz, hogy a tengert úszunk át, felvégül lábat lógatunk. Ezek mi vagyunk, a szabadság vándorai. Szökünk a sötétség elől, valakor átrohanunk. Ezek mi vagyunk, a szabadság vándorai.
Demin Rózsi, köszönjük szépen! Mi vagyunk a szabadság vándorai. Köszönjük, Rózsi! Tisztelt emlékezők, engedjék meg, hogy Jókai Mortól idézzek, aki 1874-ben így írt a Jövő század regénye című művében. Még 100 év múlva is lesznek emberek, sokan lesznek, kik a hazájukat szeretik, kik az emberiség nagy bajait orvosolni törekszenek, kik a semmiből teremteni, az embererőt Isten erővé emelni igyekeznek. De ezekkel szemben fog állani az a másik óriás, akinek neve a nihil, a semmi, aki nem hisz semmit, se Istent, se hazát, se nemzetet, se túlvilágot, se államot, se emberi törvényt, se családot, se becsületet, se költészetet. Aki megtagadja a múltat, nem bánja a jövendőt, akinek nincs más célja, mint a mai nap, más ura, mint az én, más törvénye, mint azt tenni, ami neki jól esik. Vátesz gondolatok Jókai Mortól. Biztos vagyok benne, hogyha Jókai Mor letekint most ide ránk a Kossuth térre, bizony az embererőt Isten erővé emelni akaró, hazaszerető országépítőket lát, bármerre is néz. És ez nem véletlenül van így. Tisztelt ünneplők, Magyarország miniszterelnöke, Orbán Viktor következik. Jól nézünk ki, és sokan vagyunk. Most vagyunk a legtöbben. Olyan sokan vagyunk, hogyha egymás vállára állnánk, Kapu Tibor felmászhatna a nemzetközi űrállomásra. Vasárnap, verőfény, 48-as hősök, nagyszerű művészek, fantasztikus tömeg. A mai napon Budapesten nem találhatnánk ennél jobb társaságot. Isten hozta önöket, Isten hozta mindannyiukat. Köszöntjük azokat is, akik nem itt, hanem otthon vannak velünk. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, tisztelt ünneplők! Egy magyarnak nem kell megmagyarázni, mi a szabadság. Beleszagolunk a levegőbe, és már tudjuk is, hányadán állunk. Onnan tudjuk, hogy tapintható a szeretet, és érezzük az összefogás nemesítő erejét. A sokaság önmagában sosem elég. Szabadság csak szeretetből szökhet szárba, és csak az összefogás erősítheti meg. Akár mekkora is a sokaság, ha a gyűlölet és a düh hozta össze, abból sohasem lesz szabadság. Ezért mi sohasem fogjuk megengedni, hogy Magyarországot gyűlölet és düh kormányozza.
Tisztelt ünneplők! Legyen béke, szabadság és egyetértés. Így kezdődik a márciusi ifjak 12 pontja. Ez a szabadság 12 pontja arról szól, mit kívánnak a magyarok. De vigyázat, ma Brüsszel is magyar embernek öltözött. Az ő 12 pontjuk a szolgaság 12 pontja. Arról szól, mit kívánnak a brüsszeliek. Mi márciusiak sohasem törődünk bele, hogy a magyarok 12 pontjából brüsszeli 12 pontot csináljanak a budapesti labancok. Nem engedjük, hogy 30 brüsszeli ezüstért eladják, amit 16 év alatt felépítettünk. Nem adjuk a nemzeti és keresztény alkotmányunkat. Nem adjuk fel se a rezsicsökkentés, se a 13., se a 14. havi nyugdíjat. Nem adjuk fel világbajnok családtámogatási rendszerünket. Nem adjuk fel Európa legjobb adórendszerét. Megvédjük az édesanyák támogatását, megvédjük a gyermekeinket, és nem hagyjuk, hogy ukrán vagy szivárványos zászlóra cseréljék a nemzeti színeinket. Éljen a magyar szabadság! Tisztelt ünneplők! 1849-ben a szabadságharcunkat leverték. A császári és a cári hadsereg együtt legyűrt bennünket. De 20 évvel később Deák Ferenc vezetésével felülkerekedtünk. A 48-as harcunkra támaszkodva visszaszereztük alkotmányos szabadságunkat. Talpra állítottuk a Magyar Királyságot, és megindítottuk Európa legnagyobb gazdasági fejlődését. Ezt a fantasztikus teret, ahol most állunk, a nemzet főterét, a magyar szabadság szívcsakráját ezzel a lendülettel építettük meg, és 45 év kommunista rombolás után mi építettük vissza. Ami ma ezt a várost a világ legszebb városává és a magyarok büszkeségévé teszi, minden, ami itt körülvesz, csak azért jöhetett létre, mert 48-49-ben megvívtuk a szabadságharcunkat. Dicsőség a hősöknek! Hölgyeim és uraim! Ünnepeljük a Rákóczi felkelést. Ünnepeljük a 48-as szabadságharcot. Ünnepeljük az 56-os forradalmat, amit egytől egyig mind elveszítettünk. De nem, barátaim, nem ment el az eszünk. Akik a felettünk aratott katonai sikereiket ünnepelhetnék, már nincsenek meg. Ma a győztes bécsi és cári udvarnak kellene itt ünnepelnie, de már nincsenek meg. Mohácsot se tudja megünnepelni a győztes ottomán birodalom, mert már nincsen meg. Az 1944-ben Magyarországot megszálló német harmadik birodalom sem ünnepel, mert már nincs meg. És az 56-os forradalmat leverő Szovjetunió sem tud ünnepelni, mert már az sincs meg. Ők már nincsenek, mi pedig itt vagyunk, és itt is leszünk, akkor is, ha az égből 100 számra potyognak a brüsszeli ejtőernyősök. Itt leszünk akkor is, ha az égből 100 számra potyognak a brüsszeli ejtőernyősök. Majd összeszedjük őket. Kiporoljuk a nadrágjukat,
és visszaküldjük őket. Van, akit Brüsszelbe, és van, akit Kijevbe. Magyarország egy 1000 éves állam, nem nekik való vidék. Látjátok, ukránok? Látod, Zelenszky? Ez itt a magyarok 1000 éves állama. És ti azt hiszitek, hogy olajblokkáddal, zsarolással, a vezetőink fenyegetésével ránk tudtok ijeszteni. Legyen eszetek, és ezt hagyjátok abba. Aki a magyarokat meg akarja törni, annak korábban kell felkelnie. Jó néhány 100 évvel korábban. Van elég bajotok a keleti fronton. Miért támadtok bennünket? Mi békeszerető és béketűrő nép vagyunk. Adjátok ide az olajunkat, aztán guruljatok a furgonokkal a brüsszeli kasszához a nyugatiak pénzéért, ha már ők nem tudnak nemet mondani. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, tisztelt ünneplők! Forr a világ bústengere. Háború keleten, háború a közel-keleten. Ukrajna elzárja az olajútját Magyarország felé, a másik háború elzárja az olajútját az óceánok felé. Én arra is jól emlékszem, a 2015-ös migrációs invázió úgy kezdődött, hogy Szíriában kitört a háború, és a milliós tömegek megindultak Európába. Irán 9-szer nagyobb, mint Szíria. 90 millió ember. A térség 400 millió. Ráadásul az izraeli muszlim háborúskodás beköltözött Nyugat-Európába, mert beengedték a migránsokat. Adjunk hálát a Jóistennek, hogy helyén volt a szívünk, volt merszünk nemet mondani, és mi nem engedtük be őket, és én vállalom, ha még én vagyok a miniszterelnök, ez így is marad. Barátaim! És közben, barátaim, és közben reng a föld az európai gazdaság alatt is. 1 millió ipari munkahelyet zártak be tőlünk nyugatra. Egész iparágak szűntek meg, és a baj egyre csak nő. Nekünk is, itt is nehéz 4 évünk volt. Ez igazságtalan, mert jobbat érdemeltünk volna. Igazságtalan, hogy nekünk kell megvédeni a hazánkat olyan bajoktól, amiket mások okoztak. De megvédtük. Magyarország ma Európa legbiztonságosabb országa. Sikerült megvédeni a munkahelyeket, a rezsicsökkentés, a családokat, és nem hagytuk magukra a nyugdíjasokat sem. Megtettük, együtt megtettük, amit megkövetelt a haza. Barátaim, elegünk van az állandósult veszélyekből. Vágyunk az izgalommentes, sőt unalmas évekre. De fájdalom, most sem ez következik. Nem akarlak áltatni benneteket. Csak őszintén és komolyan, ahogy illik hozzánk. Megint embert próbáló idők dörömbölnek. A háború közelebb jött. Brüsszel magára vette az ukrán háborút. Ezért most háborúra készül. Már át is állt a hadigazdálkodásra.
Nem távol akarják maguktól tartani a bajt, hanem egyenesen belemasíroznak. Még több fegyver, még több pénz, még több katona. Olyan próbatétel előtt állunk, amit még a magamfajta vén csatalovak se láttak, pedig mi már láttunk egyes-mást. Nem lehet tudni se a napot, se az órát, amikor a brüsszeliek első katonája Ukrajna földjére lép. De egy dolgot biztosan tudunk, ez meg fog történni. Maguk harsogják büszkén és lelkesen, alig várják, hogy Európai Uniós felségjelű katonák induljanak Ukrajnába. No, ez az, amiből ki kell maradnunk. Ez az, amivel szemben meg kell védeni magunkat, és én vállalom, hogy egy ilyen felfordult világban is megőrizzük Magyarországot a biztonság és a nyugalom szigetének. Mi magyarok ismerjük a háborút. Háborúban nem számít, hogy ki vagy. Nem számít, mire jutottál, miben vagy jó. Nem számít, mit akarsz elérni az életben. A háborúban csak az számít, jól fogod-e a gépfegyvert. Az számít, hogyan futsz az ellenség után vagy elől. Csak az számít, hány embert öltél meg, hány golyót fogtál fel. De mi nem ilyen sorsot szánunk a gyerekeinknek. Mi nem azt a sorsot szántuk a gyerekeink édesanyjának, hogy a fiaikat idegen földön, idegen zászlók alatt temessék el. Ideje, hogy Kijev és Brüsszel is megértse, a mi fiaink nem fognak Ukrajnáért meghalni, hanem Magyarországért fognak élni. Barátaim, április 12-én a magyarok döntenek. Régi motoros vagyok, elég régóta harcolok, hogy tudjam, mikor állunk valóban nehéz és fontos választás előtt. 28 nap múlva ilyen választásunk lesz. Nem csupán parlamentre és kormányra szavazunk, hanem sorsot választunk. Magunknak és az utánunk jövő magyaroknak. Válaszúthoz érkeztünk. Ismerem az ilyet. Én is álltam már válaszút előtt. Álltam, amikor fiatal emberként nemet mondtam a szovjeteknek. Ne feledjétek, mi nem behívni, hanem hazaküldeni szoktuk őket. És álltam válaszút előtt, amikor miniszterelnökként nemet mondtam a németeknek a migrációra. És álltam válaszút előtt, amikor nemet mondtam Brüsszelnek a háborúra. És válaszút előtt állok most is, veletek együtt, amikor nemet mondok az ukránoknak. Választanunk kell, ki alakítson kormányt. Én vagy Zelenszky. Kellő szerénységgel ajánlom magamat. Barátaim, óriási erők mozdultak meg, hogy Magyarországot leszorítsák a saját útjáról. Az a tervük, hogy nyugatról és keletről harapó fogóba szorítják a hazánkat. Blokkolják, ami nekünk jár. Brüsszelből a pénzeinket, Ukrajnából az olajunkat. Zsarolnak,
Fenyegetnek és riogatnak. Brüsszelből a bürokraták, Kijevből a háborús maffiózók. Mindenki azzal, amilyen van. Azért akarnak kormányváltást Magyarországon, mert nem adjuk át nekik a kasszakulcsot. Mert nem hagyjuk, hogy ráengedjék a magyar gazdákra az olcsó ukrán gabonát. Mert nem hagyjuk, hogy a nagy multik, Shellek és Ersték elvegyék a pénzeteket. Mert nem hagyjuk, hogy ukránok eurómilliókat és aranytömböket mozgassanak, ki tudja milyen célból Magyarországon. És mert nem hagyjuk, hogy Ukrajna belépjen az Unióba, és ezzel Magyarország nyakára hozza a háborút. Ezért vagyunk útban. De nekünk is van, valóban nem hagyjuk, mert nekünk is van egy saját úti tervünk. A Fidesz győz, és marad a béke, marad az alacsony rezsi, és nőni fognak a bérek. A Fidesz győz, és mindenki nyer, aki dolgozik. A Fidesz győz, és erősek lesznek a családok, és még azok is jól fognak járni, akik nem ránk szavaztak. Ez a mi győzelmi tervünk. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Tisztelt ünneplők! Most kell igazán észnél lennünk. Régi történet ez. A pénzeteket akarják. A magyarok pénzét. Elvinni Brüsszelbe és onnan Ukrajnába. Mert a háborúhoz pénz kell. És Brüsszelben kifogytak belőle. Kell az utántöltés. Kell a magyarok pénze is. De még ez sem elég. Kell a hitel is. Sok és hosszú. És kell mögé a tagállamok fedezete. Nem elég nekik a mi pénzünk, még a gyerekeink és az unokáink pénzét is meg akarják szerezni. Ukrajnára hivatkozva adós rabszolgákká akarnak tenni benneteket sokad íziglen. Kellő szerénységgel csak annyit mondhatok, amíg én vagyok a miniszterelnök, nem hagyom, hogy elvegyék azt, ami a tietek, és ami nektek jár. Nem hagyom, hogy kizsebeljék Magyarországot. Barátaim, mindent kipróbáltak már, és eddig jól álltuk a sarat. 28 kemény nap áll előttünk. Nem úgy kell nyernünk, mint 4 éve, hanem jobban. Nem annyi szavazat kell, mint 4 éve, hanem több. Meg kell újítanunk az előző választáson megkötött háború ellenes szövetségünket, és a 3 millió szavazat nem a plafon lesz, hanem a küszöb. Nem elérnünk kell, hanem átlépnünk. Történelmi győzelmet kell aratnunk, mert a következő kormánynak történelmi lesz a felelőssége. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Kedves ünneplők, barátaim! Ma március 15-e van. Ma még ünnepelünk, de holnap kilovagolunk. Az áprilisi választás után nem izgágákra, hanem higgadt, nyugodt, magabiztos vezetőkre van szükségünk. Tiszta fej, hideg vér, biztos kéz, stratégiai nyugalom és tapasztalat. És ez mind meg is van nálunk, sőt, ez csak nálunk van meg. Csak a Fidesz
és a KDNP tudja megadni Magyarországnak azt a biztonságot, amire most szükségünk van. És erre mi vagyunk a garancia. Tudni, hogy ez így van, az egy dolog. Elmenni és szavazni, az egy másik dolog. A tudás megvan, a szavazat még nincs. Az majd április 12-én lehet meg, és meg is lesz. Ha megalkuvás nélkül és önmagunkkal szemben kíméletlenül végig dolgozzuk a következő 28 napot. És akkor fényes győzelmet aratunk majd, olyan fényeset, hogy Brüsszel és Kijev is csak pisloghat, szegény Tisza folyónk pedig végre visszanyerheti a becsületét. A Fidesz a biztos választás, a hazának szüksége van rád, legyen béke, szabadság és egyetértés, magasba az ászlókat, felgyőzelemre, a jóisten mindannyiunk fölött, Magyarország mindenek előtt, hajrá Magyarország! Hajrá magyarok! Köszönjük szépen! Tisztelt emlékezők, köszönjük, hogy együtt élhettük át az 1848-49-es forradalom és szabadságharc 178. évfordulóját. További felemelő ünneplést, szép vasárnapot és biztonságos hazaérkezést kívánok mindenkinek. Hajrá Magyarország, hajrá magyarok!